MyPlus Slim étrendkiegészítőhöz szerettük volna, hogy párosuljon egy olyan étrend, ami valóban támogatja a májnak a méregtelenítési funkcióit, ugyanis ezek a funkciók folyamatosan dolgoznak a szervezetben, és folyamatosan méregtelenít a szervezetünk, ugyanakkor az étrendünk és az életmódunk nagyban hozzá tud járulni ahhoz, hogy még inkább ezek a folyamatok a szervezetben jól működjenek. A méregtelenítéssel a bélflóránkat is tudjuk támogatni, a bélflóránk működését, ezáltal az immunrendszerünk is sokkal jobban tud működni. A májtámogató étrendnél fontosnak találtuk azt is, hogy a szervezetet ne zsigereljük ki, hanem tápanyagban gazdag ételekkel vigyük végig ezt a méregtelenítő folyamatot, tehát ne legyen kizsigerelve a szervezet, hanem közben a megfelelő tápanyagforrások is meglegyenek a napi élelemben, amit beviszünk a méregtelenítő kúra során.